Hello, Stalking, Krisztián vagyok, és most ezt a Egér Vendég nevű játékot szeretném nektek bemutatni. Kezdjük is el már az elején. Ha. Ez a játék eléggé tetszik. Hoppá, nem fogsz megenni? Na hát, ez... Várjál, mi ez? Jaj, de várjál, mondom fel. Az eléggé tetszik. Várjál, mert itt mit kell csinálni. Úgy nincs csak ott is. Baszodjál bele. Na, ez a játék eléggé tetszik. Mondjuk az 50 pályából 4 megvan. Bocs, ez a 40 pályából 5. Ez mondjuk elég könnyű volt. De mindegy. Várjunk. Akkor itt jelzott. Itt bemegy. Itt kijön. Ide rápattan és puff. Ez a játék eléggé tetszik. Egyszer minden. Hoppa. Puff. Várjál, ezt elcsesztem. Mert ugye akkor azt írni. A játék tényleg eléggé tetszik. Próbáljátok majd ki ti is. Várjál, mert ez egy picit baj, hogyha azon itt most ki fog ugrani. És ott mind a 3 csapda megmaradt. Az de nagy. Na, esély megérte most itt. Mondom, ott. Ez most itt hogy a francba kö. Mert hogyha ezt ugye így, akkor ez ugye itt most megdöglik, de akkor ezzel a kettővel itt meg mi a szar lesz? Ja, tudom már, Istenem. Tehát ugye ott 2 ilyen szarcső van. Francba, de Istenem már. Nem sikerül, idegbeteg leszek. Na jó van, akkor ebben már kezdek itt mint belejönni. Picsába. Most meg pont az nem volt meg. Mert ugye az első egeret, azt tudom, hogy lehet öngyilkos, oda bele basz.
Belebassza magad. Igen, na de itt egyszerűen mi van? Na de mindegy, most ezt én is megpróbálom úgy megcsinálni, hogy megdögöljen mind az összes. De bazd meg, az most mi a szar volt? Ha megmondanád. Jó, van bazd, most meg az nem sikerül. Jó van én ebből. Úgy van, öcsém. Na, a 9. pályáig tök jó játék. De ezt úgy meg se tudja enni, vagy mi? Mert hogy én akkor ezt itt most letartom, és jó van. Nem érdekel. Hajnali 2 van. Na mindegy. Na, elúsztok.